Az új Black Ops-os Warzone-nal egybekötve megkaptuk azt is, hogy baromi nehéz kihúzni a fegyvereket, és 40 meg 48 meg 50 szint van rajtuk. A multiplayer részről is szó lesz, a zombiesról is szó, és lesz magáról a free-to-play részről is szó. 2,5 szint egy multimatch alatt tudtuk húzni magán a fegyveren 11 szintet. A lényeg, hogy 11.000 XP-t tudtok behúzni 21 perc alatt, úgyhogy srácok, maradjatok velem, mert megmutatom a legjobb és leggyorsabb metódusokat arra, hogy most olyan tudjátok a leggyorsabban kihúzni a maximum szintre a fegyvereiteket, hogy aztán tudjátok őket használni Warzone-ban. Let's go! Hey, jó, szevasztok, srácok és lányok, én Steve vagyok, és ez itt az éjszakai műszak mai kiadása videó formájában. Hatalmas szeretettel üdvözlöm mindenkit a videóban, skacok, srácok és lányok. A mai videóban hoztam nektek egy tutorial videót, ahol megmutatom nektek, hogy melyikek a leggyorsabb és legjobb metódusok arra, hogy kihúzzuk a fegyvereket most a Black Ops-ban. Mint tudjátok, mindent általában ilyenkor bele szokok foglalni, tehát lesz a multiplayer részű is szó, lesz a zombiesról is szó, és lesz magáról a free-to-play részről is szó. Mindegyik csak szó-szó hozzátennék annyit, hogy multi most nem annyira adja jelenleg, mert nem tudom, nagyon rossz a XP-zés most multival, de ettől függetlenül hozom azt is, hogy mennyit lehet egy átlagos meccsen összeszedni kb. Egy átlagos gameplay-jel, tehát nem vagyok egy nagyon kiemelkedő játékos, nem lövök százokat deathmatcheken meg így. Zombies szerintem most sokkal jobb, úgyhogy a zombies sokkal chillesebb is, meg jobb, egyszerűen sokkal jobb. Úgyhogy ha van multiplayertek, akkor biztos, hogy a zombies lesz a megfelelő metódus arra, de mindent megmutatok, hogy mennyi XP-t hol lehet farmolni. És a free-to-play részben pedig most a kontraktot nerfülve lettek. Tehát eddigi Warzone-okban volt az, hogy Plunderbe bementetek és vettétek fel a kontraktokat, és 5000 meg 10.000 XP-ket adtak a kontraktok. Na most a kontraktok úgy lettek nerfülve, hogy kész is a kontrakt, akkor is csak 100 XP-t kapsz rá. Tehát a 100 XP az meg olyan, hogyha csinálná egy killt, érted? Tehát úgyhogy a kontrakt formulás már nagyjából nem ugyanaz, mint volt, tehát nem jó metódus ez már arra. Egyik mód igazából a Plunder lesz, arról hozok is egy gameplayt, hogy mennyit lehet kiformulni vele. A másik meg a Resúról nem fogok egyáltalán beszélni, úgy konkrétabban, mert mindenki tudja, hogy mi a Resurgence. Bedropoltok és azt a fegyvert kell használhatok, amit éppen akarjátok húzni, de ez most olyan, hogy a mai lobbikkal én nem hiszem, hogy lehet akkora eredményeket elérni, hogy számottevő különbséget tegyen XP-wise abba, mint hogy húzó egy zombiba kamót, vagy XP-t, vagy húzó egy chilles Plunderba XP-t azzal, hogy látálkot nyitogatsz. Tehát lehet a resúba, aki ügyes, menjen resúba, ott is meg lehet próbálni. Battle Royale semmiképp nem ajánlom, kevés kill, slow pace, nagyon lassan megy az egész, úgyhogy vagy resú, vagy Plunder. A Plunderba meg elmondok mindent majd a menüben, hogy mégis, hogy miképp kell főszerekeznetek, és hogy mi lesz a tax. A fő tax az igazából azon lesz, hogy ládákot nyitogassatok, most wanted-eket csináljatok, hogyha lehet, az írja a most wanted, mert lássák enemik is, és rád jönnek, tehát ingyen killek, csak ki kell kempelni, nincs semmi gond. És minél több cash-t nyomjatok fő a levegőbe, tehát ez a metódus még mindig ül, ez előző Warzone-ba is ült, én akkor is úgy húztam volna, hogyha free-to-player lennék csak, úgyhogy ez biztos, hogy ül. Ja, és most ne felejtsük el, hogy WXP event van, tehát december 27-től, nem 29-e van ma, és december 27-től december 2-ig, tehát hétfő este 7-ig WXP van. Tehát, hogyha most akartok fegyvert húzni, akkor itt vannak a metódusok, ezek alapján tudjátok húzni, és mindenből dupla annyit fogtok kapni, mint itt. Szóval skacok, a héten dél utános vagyok, tehát délelőttönként megtaláltok a Twitch-en streamen, vagy késő estén. Hétvégén biztos lesz stream, úgyhogy gyertek be oda is, Twitch és TikTok link itt van a videó leírásban. Szóval skacok, ennyi a mai sztori, remélem, hogy tetszik a videó, hogyha igen, akkor dobjatok rá egy lájkot, hogyha nem, akkor neked dislike-ot. És srácok, ne felejtjétek el, hogy még nagyon sokat nem vagyok feliratkozva a csatornára, hogy csapjatok oda a subscribe gombnak is, ha nem szeretnétek lemaradni a következő Slimfit Guy tartalmakról sem. Ennyi a sztori, én Slimfit voltam, Tali a következőben, lehetek jók.
Megyünk rá a multiplayerre, srácok, multiplayerben mégis hogyan lehet XP farmolni, és melyik a legjobb metódus a XP farmokra. Sajnos, mint tudjátok, nagyon lassan megy a XP farm, mert kurva sok szint van, és minél nagyobbak azok a szintek, annál több XP kő, de meg tudom mutatni például X mennyiségű játékmódban, hogy mégis melyik azok a játékmódok, amiket érdemes játszani, és hogy melyikkel tudod a legtöbb XP-t legeffektívebben kiadni. Biztos, hogy a killek fognak számot tenni, plusz a score streakek, és ezt legjobban szerintem hardcore-ba tudjuk behúzni, szóval szerintem mindenki tudja, aki eddig is korozott, vagy aki nem, és most kezdte, az most már tudni fogja, hogy mindig hardcore gameplay, vagy game módot kell játszani, akkor, hogyha szeretnénk fegyvereket húzni, hogy szerintem a legjobb amúgy, most jó, hogy benn van a Nuketown, mert tudom, hogy messz, meg mindenki kempel, de mindig ugyanazok a routinek, totál meg tudod tanulni a spawnokat, úgyhogy szerintem jó a Nuketown, Hardpoint is jó még, és a Domination is, ja, meg a Kill Confirmed. Ezek szerintem mind jók arra, hogy fegyvert húzzunk most, úgyhogy most beteszem filterbe őket, és dob egy meccset, akkor megnézzük, hogy mennyi XP-t lehet kihúzni velük. Annyi a lényeg igazából a fegyverhúzásból, hogy minél tovább legyünk a játékba. Tehát benne a játékba eltöltött idő fogja adni nekünk a plusz XP-t, plusz az, hogy egy rakáskillt csinálunk, tehát minél több időnk legyen. Tehát egy Dominationben van a legtöbb idő szerintem killeket csinálni, hogyha a Team Deathmatch-et dob be, akkor elmegy 100-ig, és hogyha van egy-két szvet, akkor egy-kettő kinyomják a 100-ot, és már vége is, és megint mehetsz a lobbyba tölteni, nem olyan effektív, úgyhogy én amúgy magától igazából a Domination-t ajánlanám csak, de így ilyen mixbe, hogyha megkeveritek, akkor dob kisebb mapot, nagyobb mapot, mindent, úgyhogy inkább úgy csináljátok, és hogy mégis mi a build, mi a loadout, srácok, azt is mutatom, megyünk rá. Lényegében a multiplayerben az lesz a loadoutotoknak a lényege, hogy berakjátok a fegyvert, meg is nézzük, majdnem 10-es, akkor innen kezdjük azt a fegyvert, és smoke-ot tegyetek, mert a smoke ad XP-t pluszban, hogyha dobálod a smoke-ot, akkor hogyha ellenfeleket megölik a te smoke-odon keresztül, vagy a smoke-ot közelébe, akkor plusz 10 XP-t ad rá. Régen a decoy volt erre, de most már én úgy tudom, hogy nem ad a decoy semmiféle XP-t, mert nerfülték, hanem a smoke adja helyette a smoke assist nevezető XP-t, letálnak igazából mindegy, mit raktok be. Itt field upgrade-nek jó a scrambler, mert extra pointokat tud adni arra, hogy minél gyorsabban összegyűjjön nektek a score streakre a cucc, és aztán azt is tudjátok nyomatni, hogy minél több score-t szerezzetek, mert score és kill arányból kapjátok a legtöbb XP-t. A scrambler-t ajánlanám kis mapokra, az jó, nagyon, mert akkor pont leteszed a spawnokhoz, és amikor mennek át rajta enemik, akkor már mindjárt adja neked az plusz sztorit, ugye? És hogyha kis mapon játszol, akkor le tudsz fedni mindjárt kettő field upgrade-del is le tudsz fedni egész mapot talán. Vagy meg a Warcry-t, mert ez meg fölgyorsítsa a csapattársaidat, meg téged is, és erre is plusz minden fölgyorsított csapattársra, plusz XP-t kapsz, úgyhogy ezt a kettőt ajánlom, hogy rakjátok be, hogyha XP-t akartok farmolni. Ki kell húznunk a Strategist perket, mert a Strategist perk earn a score bonus for objectives and destroying enemy equipment. Tehát, hogyha ellenséges equipmentet robbantunk föl, vagy csináljuk a objektívet, extra pointokat kaphatunk, amiket aztán felhasználhatunk a score streakek, tehát azért jönnek a zöld perkek. Én a flag checketet tettem be, mert ez a robbanásokat kicsit lejjebb veszi, nem halok meg mindjárt, ugye? Úgyhogy a robbanás ér, a dispatchet raktam be, a core streakeknek a kosztjait kicsit lecsökkenti, úgyhogy ez is nagyon jó cucc, mert például egy UAV nem fog 300-ba kerülni, hanem csak 150-be. Nagyon jó cucc, gearheadet, azt meg azért raktam be, hogy 2 field upgrade-et tudjak letenni egyszerre, vagy egymás után, és mindegy gyorsabban töltődjön be az a field upgrade, ezzel is extra cuccot farmulok. Lehet a Quartermaster is, de mire hardcore-ba betört a Quartermaster is visszatölti a smoke-ot, addigra meghalt szerintem 4-szer, szóval fölösleges. Akkor így megkapjuk a Strategist perket, azt elmagyaráztam, hogy miért és a wildcardok már így rakjátok be szerintem a perk grid-et, mert akkor be tudtok rakni egy extra perket, és az extra perk pedig a bankról legyen, mert minden életet már plusz 150 score streak-kel kapsz. Tehát plusz már 150-ed van, onnantól már csak egy-két killt kell csinálnod, és megvan az első score streakedre, és aztán igazából, hogyha meg is halsz, hogyha egyszer beindul és elkezd rollulni, akkor csak így megállás nélkül fogod tudni pörgetni a score streakeket. És hogy melyik azok a score streakek, amiket érdemes berakni arra, hogyha szeretnénk XP-t farmolni. Első mindenképp a Scout Pose,
Scalpos, mert olcsó. Másodiknak teszünk egy UAV-ot, a elemeket lássuk a mapon, és minden csapattársunk lássa a mapon a enemiket. Ezáltal UAV assistet kapunk, UAV assist XP-t kapunk magára a fegyverre, és végül, de nem sorban pedig a Counter UAV, ami szintén Counter UAV XP, assist XP-t ad nekünk, úgyhogy itt írja is, lássátok, mivel be van dispatcher, csak 600-ba kerül, 550-be kerül, Scout Pulse pedig csak 300-ba kerül, tehát csak 2 kill, és már meg is vagyok. Nyomom, mert még 2 kill, és már megyünk UAV-ra. Jó? Úgyhogy ez igazából a lényege az egész farming metodnak, és akkor most double XP nélkül, lássátok, hogy nincs benne, nézzük meg, hogy akkor milyen meccset dob, és hogy mennyit fogunk tudni farmolni rajta. Let's go! Kezdjük is az első point-tal, smoke-ot eldobjuk, hogy adja a smoke assistot. Pulse snipe-ok, meg minden, úgy látszik Nuketán dobott be. Az a fő sztori, hogy most megpróbáljuk elfoglalni a B-t. Plusz XP-t szerezzünk vele. Autó fölrobban, de megvan a B, most megpróbáljuk betartani a B-t. Az a baj, hogy nagyon sokan vaktából lőnek ezen a mapon, tehát azt se lássák, hogy hol a enemy. Milyen ügyesen általában a enemiket, vagyis a csapattársaimat. Baszki, hogy fuszik. You enjoyed it while it lasted. Jó, beindult a score streak, leteszük a field upgrade-et. Pedig hites. Na, már észrevettek nagyon. Good effect on target. Triggering scout. Standing by. Scout pulse activated. No way. I need eyes overhead. Nice. Marshal's people are missing. Red clear. Scout pulse standing by. Triggering scout pulse. Hát, hogy milyen idegesítő a földön fekszik. Red 5 credit.
Crimson mission. Akkor azt mondja, hogy level 10 előtt volt, most meg level 12,5, tehát 2,5 szint egy multimatch alatt. Egy multimatch kb. 10 percig tart, tehát 10 perc alatt tudtunk kifarmolni 2 szintet, mondjuk rá. Következő metódus, srácok, a Zombies metódus, és igazából a Directed módba fogunk betroppolni szólóba, és azt kell, hogy mondjam, hogy most már bekapcsolták a Double XP-t, a videó többi részében nem volt Double XP, ezt mondtam a videó elején is, de most már Double XP event van, úgyhogy lássátok, itt írja is, tehát most dupla XP-t fogtok látni. A Directed mód azért jó, mert csak level 15-ig megy, tehát nem olyan erősek a zombik, és még így is mindent ki lehet húzni, amit akarunk, és level 15-nél aztán tudjuk farmogatni a zombikat. Mutatok egy glitchnek nevezhető dolgot, nem tudom, hogy tényleg glitch-e, de megmutatom azt is, hogy mire gondolok. Annyit a loadoutról, hogy én decoyt hozok, hogyha olyan bajba kerülnek, akkor eldobom, és arra mennek a zombik, meg Semtexet, és field upgrade-nek ezt a Energy Mind hozom, mert az ilyen pulzáló cuccot nyom ki magából 3-szor és damage-et deal-el, hogyha nagyon sokan lennének, de a Healing Aura is nagyon jó, az főheal-el benneteket. A Dark Flare az ilyen Energy Beam-et nyom, és Shadow-ot tesz rájuk, Shadow Damage-et. Ez a piros cucc, ez a Frenzied Guard, ez megjavítsa az armorodat, és ilyenkor az összes ellenfél rád irányul, viszont a armorod ezt tékeli ezt a damage-et, tehát annál jobb lesz, erősebb lesz ő, és a Ether Shroud az pedig szintén olyan cuccot nyom ki magából, amit ő láthatatlan lesz ő a ellenfelek számára egy pár másodpercig. Én a Energy Mind-ot preferálom, de ez mindenkinek personal preference, berakjátok a fegyvert, és megyünk is rá a storyra, igazából Select Mission, Directed, és a Play Solo, mert szólót nyomunk, mert nem akarjuk, hogy mások belebeszéljenek. Continue és Liberty Falson fogunk nyomulni. Level 13 volt a Saug, ezt ne felejtsük el, level 13. Most az az első dolgunk, hogy eljussunk egészen a templomig, a Papapuncs Machine-ig, ami itt van pontosan. Igen. 1500 kő. Következő point. 2000-be kerül. A puncs pedig 2250. Kész van. Most megnézzük a zippet. Tudjuk-e már használni a zippet? Vagy hogy mennyibe kerül egyáltalán a zip? 2000-be kerül a zip. Hát ide betér. Na és itt most nem szabad semmit kinyitni. Hanem ezt a ajtót kell kinyitnunk.
most leugrunk, és itt kell lenni egy ajtónak, ezt kell nyitni, de az a lényeg, hogy ez a bank ugye, és eddig ne nyissatok ki semmit, hanem ugyanezen a úton menjetek, ahol én mentem. Itt most leugortok, és most ezt kell az erőtér kinyitnunk, ez véletlen volt. Most itt elvileg nyitva kell lenni ajtónak, és itt van. Nice. És hogyha körbenéztek, sehonnan máshonnan nem tudnak jönni a zombik. Mert a többi ajtó nincs nyitva, nem jutottátok ki. Tehát most ide besírlezünk hátra. És csak innen tudnak jönni a zombik. Egy irányból. Mögülünk nem. Úgyhogy ezt az ipet még mindenképp megéri kinyitni, hogy fel tudjatok visszajönni a banktetőre, és itt meg tudjátok venni összes perket, amit akartok. Mert itt lesz a banktetején az ügy. És visszamegyünk lente. Private Semtex! Brought a knife and a gun to the fight? Na, szerfel meg gatya. Or not. I don't give a... $15,000 a level 2. Na bassz. That's what I call a body count. Most veszek egy szelpet. Gondolj. You the fuck out! Milyen most itt?
Jó, szóval ez igazából maga a metódus, srácok. Itt nincs 5 millió féle. Van armored zombi, van sima zombi, meg van mangler, de nincs 5 millió féle enemy. Amúgy kb. 42 perc vagyunk most bent. Amúgy, hogyha mentek sima köröket, level 31-ig, akkor azt talán azt mondják, hogy még jobban működik mindez. Még több fajta enemy, stb. Nem tudom, nem próbáltam ki ezt is. Nekem ennyi bőven elég a zombikból. Még arra kell adjanom, hogy kell szüllelni. Megütöm zombizet. Level 24-es. Level 24-es. És nem tudjuk, hogy mennyi XP, mert nem látszik a XP, nagyon fasza. Úgyhogy 45 perc zombi alatt igazából tudtuk húzni magán a fegyveren 11 szintet. 11 szintet most double XP-vel. Mivel double XP van, én azt mondanám, hogy double XP nélkül is simán 5 szintet tudtok húzni. Nem tudom mennyi XP, de az kurva sok XP. Úgyhogy szerintem a Zombies egyik legjobb metódus, hogyha nem vagytok free-to-play-ek, akkor nyugodtan a Zombiesba húzzátok fegyvereket, mert ez szerintem a leggyorsabb, sokkal gyorsabb, mint a multi, meg úgymond chillesebb is, mert nem kell feszülni a multiplayer lobbikba. Nézzük, hogy Plunderban mit tudunk kiúzni. A saukot fogjuk kipróbálni, be is tettem level 1-es, tehát level 1-ről kezdünk, double XP token nincs berakva. Plunderba fogunk menni, igazából a kontraktos verzió már nem nagyon működik, mert nagyon kevés XP-t ad, 100 XP-t, vagy így, hogyha teljesít egy kontraktot, már nem 10 000-et, minden előző Call of Duty-ba, viszont attól függetlenül fogjuk használni kontraktokat, mert killekre fogunk menni Plunderba, killekre fogunk menni most. Hogyha nincsen multiplayeretek vagy zombitok, ugye, akkor Warzone-ba, free-to-play játék részbe, akkor az a legegyszerűbb, hogyha megpróbáltok igazából killekre menni, vagy Plunderbe, vagy Resóba, de mivel ez most nem tudom, ilyen kezdő guide, vagy egyszerű guide, akkor megyünk mindjárt a killekre Plunderba, mert könnyebb Plunderba killeket szerezni, mint Resóba. Resóban, amint tudjuk, sokkal többen feszülnek a playerek, és akkor az egész metódusnak a lényege az lesz, hogy minél több killt bezsebeljünk Plunderba. Emellett UAV-okat vegyünk, hogy megtaláljuk a enemiket, ugye, és még pluszba Most Wanted kontraktokat fogunk csinálni, hogy minél többen ránk jöjjenek, vagy ránk találjanak, mert az egy egyszerűbb metódusa annak, hogy igazából killeket szerezzünk, mert nem nekünk kell enemikre menni, hanem ők jönnek mi ránk, szóval sokkal egyszerűbb dolgunk lesz, úgyhogy lootolás 1000-re, fegyver a kezedbe, mert minden lootra XP-t kapsz. És emellett, amit mondtam, Most Wanted kontraktok. És megnézzük, hogy akkor mennyi XP-t tudunk lehozni ez alatt a Plunder meccs alatt, a 20 perc alatt. És még egy plusz metódus, amit most meg fogunk csinálni, Squadfield mindig tegyetek be, azért jó, mert akkor mindig visszadroppoltok a csapatotokhoz, hogyha éppen meghaltok. És most a metódus első, amit mindjárt fogunk kezdeni, minden meccset így kezdjetek, hogy végig megyünk a repülőbe, és a legvégén mennyi AFK lesz, megnézzük, mert azok ingyen killek lesznek, az AFK killek, jó? Hogyha esetleg meghalnánk, nem gond, mert a csapatunk itt van, akkor vagy visszadroppolunk hozzájuk. A kontraktok mindig újra jönnek Plunderba egy bizonyos idő után, úgyhogy lesz mit farmolni. Még van a repülőn 25 ember, megvárjátok, még nem is kell semmit nyomni, legvégén elindulunk lefele. A büdös kurva anyátokat! Hostile UAV in the area. Magyarok? Hostiles have established a SAM turret. Úristen, haver. Azért nem a Elden Ring boss fightot nyomod, bazd meg. They've got a SAM turret online.
inbound. Think the drill makes that one. Mi? Level 5. Az igen. Je sais pas. Qu'est-ce que... Ouais, c'est... C'est vite barré là. Qu'elle a fait encore comme connerie elle? Precision airstrike standing by. Into the area. Watch the side. I'm good. Let's do this! Enemy soldier incoming. No going. Tic-tac me! Kill enemies, take their cash. Oh my days. Megpróbálok pénzt gyűjteni. Mindig legyen az a fegyver a kezetekben, amit épp húzni akartak. Bounty target's gone dark. We lost the contract. Il va faire les bêtises. Contractor. Complete contracts and get paid. Requesting recon flyover. Bot. Még a neve is bot, nézd. Dropped one. Mi a fasz? I'm lagging. Oh, All bounty targets are KIA. Well done. Azt nézd, level 10. Mindig kell fölvenni a XP-ket. Megnézzük, hogy egy full ballon mennyi XP-t ad. Csináltuk 8 killt és 867 000 gyűjtést. 9 killt, bocsánat. Felpőn XP, 11 000 XP-t kaptunk 21 perc alatt. 21 perc alatt Plunderbe 11 000 XP-t tudtok kifarmulni. És level wise az mit jelent? Level wise az azt jelenti nekünk, hogy fölmentünk level 2-ről level 10-re. Level 2-ről level 10-re. De jó, az igaz, hogy a alsó szintekről kevesebb XP-kő, tehát ilyenkor még gyorsabban megy a sztori, de a lényeg, hogy 11 000 XP-t tudtok behúzni 21 perc alatt Plunderba, 9 kill-le, meg egy kis money grindó, de hogyha több pénzt gyűjtöttük volna, szerintem az mindenképp több lenne, szerintem a 15 a reális.
És még a WXP nincs bent, tehát ha raktok be WXP-t, akkor még többet lehet húzni Plunderba is. Akár szerintem még azt a 20 000-et is el lehet írni egy meccs alatt, hogyha tényleg csak cash farmoltok. Nem kell nagyon kontraktozni, hogyha találtok Most Wanted-et, azt fölveszitek, de igazából futsz a izével, futsz a fegyverre, kezedbe, és nyitod a ládákat, és úgy kapod a XP-t. Még egy ilyen kis sztorit hozzátetnék, skacok, hogy a Warzone mobil applikációt, hogyha letöltitek telefonra, ami van Androidra is és iOS-re is, akkor bejelentkeztek a saját Battle.net-es vagy Activision-es akkontotokkal, és összecsatoljátok a telefonnal, akkor igazából úgy is tudtok progress csinálni a fegyvereken, tehát például, hogyha ülsz a WC-nél és Warzone-oznál egyet, vagy ott is van igazából ilyen kisebb multiplayer rész, ahol Nuketown dobál be shipmentet, meg MV2-es mapokat, akkor ott is tudtok igazából fegyvereken húzni, és amit ott húztok, az ugyanúgy számítani fog magába a Warzone-ba is, tehát igazából két helyen tudtok egyszerre progress csinálni, vagy melóba, hogyha unatkoztok, mert éppen nincs annyi meló, akkor nyugodtan lehet Warzone-ozni telefonról, és akkor mikor hazamentek, akkor már lesz húzva a fegyveren, én ezt is csinálom most az SMG-ket így húzom, úgyhogy nem sokat, de mit tudom én, megyek egy-két kört, az 10 perc, 15 perc, és már mindjárt 2-3 szinteket ugrik, úgyhogy nagyon jól lehet ott is húzni, és nincsenek olyan nagy sweat feszülős lobbik se. Úgyhogy ezt is próbáltok ki, mert szerintem ez is egy jó metódus.